New York-i kaland, harmadik nap. Itt vagyunk még New Jersey-ben, most várjuk a buszt, úgyhogy van egy 10 perc még mire megérkezik. A mai terv az az, hogy elmegyünk a banknegyedbe a Wall Streetre, megnézzük a Bikát, megnézzünk egy szép templomot ott, utána megnézzük a 911 múzeumot, fölmegyünk a One World Trade Centerbe, megnézzük a World Trade Center emlékműt, lesz egy kis kirándulás a szabadságszobrot megnézni, és utána pedig majd este megnézzünk egy-két boltot még, kicsit megnézzük még egyszer a belvárost, úgyhogy tegnap nagyon elfáradtunk, 30 000-et léptünk, most ez a harmadik nap szerintem kicsit lazább lesz, úgyhogy most megvárjuk a buszt, reggelizünk egyet, ez nagyon fontos, Dunkin Donutsot nagyon szeretjük itt, nagyon jó helyek vannak, úgyhogy jelentkezünk a reggeliről, és utána pedig láthatjátok a többi programot, és itt van velem Lilla is. Most voltunk a szabadságszobrot megnézni. Nagyon fontos tipp, erre figyeljetek, hogy rá akarnak itt a környéken mindenhol beszélni arra titeket majd, hogy a fizetős túrára menjetek, de viszont van egy ingyenes kompjárat a Staten Islandre, amiről nagyon sokan nem tudnak, és egy kicsivel van csak arrébb, és szinte ugyanolyan távolságról láthatjátok onnan a szabadságszobrot, mint hogyha sokat fizetnétek a másik járatért. Úgyhogy hiába akarnak titeket rábeszélni, hogy a fizetősen menjetek, van egy ingyenes, és fogjátok látni a képeket, hogy hol, meg hogy néz ki, úgyhogy ti is oda találtok. A hátam mögött vannak sárgában a csibészek, akik rá akartak minket beszélni, meg ott előttünk is van. Úgyhogy ha nagyon ajánlgatnak nektek kompot, akkor az nem ingyenes. Az ingyenes az arra fele van ott a háttérben. Ennyi a trükk. Következő úti célunk az a 911 emlékmű lesz. Megnézzük az emlékművet, ahol a World Trade Center két tornya állt még annó. Egyébként 3 napja volt pont az évforduló, szeptember 11, úgyhogy biztos nagyobb rendőri készenlét lesz ott. Megnézzük őket, utána megnézzük a múzeumot is, arról is láthattok majd képeket, vágóképeket. És utána pedig, amikor már kicsit lejjebb megy a nap, akkor megnézzük a One World Trade Centert, ami a lerombolt tornyok mellé épült. A metró az pedig Manhattanben, és igazából az egész város, minden városrész alatt megtalálható szinte, úgyhogy nagyon ajánlom, hogy metrózzatok. Van sok tévhit, hogy veszélyesek a metrók, ami lehet, hogy igaz is pár kietlen városszéli állomáson. Azonban a legtöbb metróvonal az teljesen biztonságos, rengeteg a turista, és sokkal gyorsabb, mint hogyha busszal közlekednétek, a taxinál pedig jóval olcsóbb. És teljesen egyszerű, csak oda tartjátok a telefonotokat, hogyha van Apple Pay-etek vagy Google Pay-etek, és már is tudtok fizetni. És teljesen jó áron van, $3 valahány cent egy jegy. Most pedig elmegyünk gyors éttermezni, ez is egy tipp, hogyha olcsón akarjátok kihozni a kaját, akkor menjetek egy gyors éttermekbe, nem kell pont olyanokban, amik Magyarországon is megtalálhatóak, rengeteg olyan van, ami itt Amerikában el van terjedve, azonban Európában még nem. Ilyen például a Taco Bell, a Wendy's, a Five Guys, a Shake Shack.
Mi már szinte most mindegyikben voltunk ebben a 3 napban, amióta itt vagyunk. De most megnézzük a Mekit, hogy milyen olyan ételek vannak ott, amik mondjuk Magyarországon nincsenek, vagy esetleg, hogy minden étel hasonló-e. Úgyhogy most megnézzük, hogy milyen egy McDonald's Amerikában. És most egy kis érdekesség, aki látta a Ponyvaregényt, az tudja, hogy negyedfontosnak hívták a McRoyalt, és itt is úgy van írva. Többfajta sajtos negyedfontos van, és van dupla is belőle itt is. Most jöttünk ki a 911 múzeumból. Hát nagyon megrázó volt, szerintem mindketten elmondhatjuk. Nagyon megrázó volt, tényleg többször is vissza kell tartanom a könnyezést, főleg a egyes ruhadarabok és használati tárgyak, amik megmaradtak, segélykérések, nagyon megrázóak voltak, meg különösen a telefonbeszélgetések és segélyhívások, utolsó üzenetek. Ez tényleg nagyon szomorú volt. Én mindenkinek ajánlom, hogy ezt mindenképp nézzétek meg, ez egy nagyon megrázó program, de szerintem érdemes mindenképp megnézni, mert egy 3 órán át bent voltunk, tényleg nagyon tartalmas, és sokkal jelentőségteljesebb utána megnézni itt mögöttünk a régi World Trade Center helyét, az emlékművet. Úgyhogy most megnéztük, kicsit jobb kedve derülünk, és fölmegyünk a One World Trade Centerbe. És már itt is vagyunk a nyugati világnak a legmagasabb épületénél, a One World Trade Centernél, amit most meg fogunk mászni lifttel.